az ő fejében úgy van, hogy evel a személlyel, akivel él, ő boldogtalan, és van már 20 éves tapasztalata, hogy boldogtalan, és mégis a Jóisten megígérte, hogy ő boldog fog lenni, anélkül, hogy elváljon. Tehát, hogy erről szólt körülbelül neki a megtérési tapasztalata. Szentlélek nagyon kellett dolgozzon az én szívembe akkor, mert teljes változás állt be az életembe. Tehát én, mikor kiléptem az imaház ajtaján, én eldöntöttem, hogy soha nem fogok elválni. Tehát, hogy teljes fordulat jött létre az életembe. Talán megint jött egy ilyen remény, megláttad a reményt? Igen, egy olyan halvány remény, hogyha neki az Isten azt ígérte, hogy ő boldog lehet körülményektől függetlenül, akkor lehet, hogy ebbe van valami igazság, és lehet, hogy én is meg tudom érteni ezt az igazságot is. Hát igen, mert elmondtad az előbbi beszélgetésekben, hogy te szeretted aput, és most is szeretted, és nem láttad azt, hogy megoldás legyen, hogy elválsz tőle. Csak Így gondolom, van. hogy erre a pontra már annyira sok volt, és annyira kilátástalan volt a helyzet, meg a kapcsolatotok, hogy azt hitted, hogy na jó, ezt még nem próbáltam, akkor elmegyek, akkor biztos, hogy ez fogja megoldani. Így van. És Tehát nem tudtad elviselni már azt a helyzetet. Aki nincs benne, az nem tudja megérteni ezt, de nagyon sokan vannak, akik tehát se vele, se nélküle helyzet, amikor nem akarsz elválni, te már olyan nyomás alá kerülsz ebbe a kapcsolatba, amikor nem látsz abszolút semmilyen kiutat, és nem tudod már elviselni azt az állapotot, azt a helyzetet. És jött ez a pont, jött az orvos, megszületett benned ez a kis remény. Mi történt tovább? Hát kezdtem az orvosnak az előadásait követni. Tehát kezdtem keresni és kutatni. Hogy mi van neki talán, ami neked nincs. Így van, vagy hogy mit értett ő meg abból, amit én nem értek abszolút, és teljesen vak vagyok ezen a szinten. Nem látom ezt a helyzetet. És rendre nem tudom azt mondani, hogy tehát ez egy nagy fordulat volt az életemben, egy fordulópont, amikor teljesen megváltozott úgymond az iránya az életemnek, vagyis az a gondolat, ami úgy a fejemben volt, hogy az az utolsó próbálkozás, ez a megoldás, csak a vállás, ez úgy kizáródott a fejemből. Tehát, hogy megint elkezdtem harcolni, és megint próbáltam nem feladni ezt az életet, ezt a kapcsolatot, a házasságot. És rendre kezdtem tanulni, nagyon-nagyon sokat kutattam, olvastam, tanultam ebbe az irányba, és mikor megértettem, hogy mit jelent az, hogy az élet törvénye, és ez hogy működik, hogy ha én választom, tehát nem függ a másik viselkedésétől, nem függ a másik mienségétől, nem függ, hogy a másik hogy viszonyul hozzám, nem számít az, hogy a másik... Tehát végül is megértetted, hogy nem kívülről jön a probléma. Igen, tehát, hogy a probléma belül bennem van. És azt meg lehet oldani. És ezt meg lehet oldani, tehát ha én megértem, hogy én hogy működök, és ha megértem azt, hogy a gondolkozásom megváltozik, vagyis a fókuszt leveszem magamról, és az élettörvénye azt mondja ki végül is, hogy ezen a világon mindenki
másért kell éljen, tehát hogy ez a cél, hogy más szolgálni, más javát keresni, és ha én be tudom tölteni ezt a hivatásomat, akkor én boldog lehetek anélkül, hogy úgymond fizikailag az elvárásaim be legyenek töltve. Mert látod, a nézőpont változik meg. Nem, tehát a lelki szükségletek, azok lelki szükségletek. Az, hogy én beszélgetésre vágytam, hogy megértésre vágytam, hogy a harmónia volt az életemnek a középpontja, tehát, hogy mindent e köré építettem fel, csak a nézőpont volt a rossz. Tehát rossz irányból. Igen, tehát én azt vártam el, hogy a másik fogja betölteni az én lelki szükségleteimet, és a másiknál láttam a megoldást. Na most, mikor a fókusz teljesen máshova került, vagyis megértettem azt, hogy én Istennel kell a kapcsolatomat helyrehozzam, ahhoz, hogy én az Istenből kell táplálkozzak, én az Istenből kell vegyem az erőt ahhoz, hogy én tudjam tovább adni. Tehát nekem kell tovább adni ezeket a dolgokat, akkor leszek én teljes, amikor én ezt adom másoknak, nem másoktól várom én ezeket el. És amikor ez úgy letisztult az én fejembe, és kezdtem gyakorolni, akkor úgy rendre kimaradtak ezek a kényszer érzések, hogy most muszáj leüljön velem beszélgetni. Mikor éreztem, hogy beszélgetésre vágyok, vagy éreztem ezt a kényszerítést, a lelkiürességet, mert ez egy olyan kényszerítő érzés lett bennem, hogy most muszáj beszélgessünk, muszáj leüljünk beszélgetni. Akkor, mikor ezt megértettem, hogy ez hogy működik, akkor egyszerűen vettem egy füzetet, vettem egy ceruzát, és eltűntem. Ez azt jelentette, hogy én ott kiöntöttem a lelkemet a Jóistennek, leírtam az érzéseimet, leírtam a gondolataimat, leírtam a harcaimat, leírtam abszolút mindent a Jóistennek, elvárásaimat, és akkor kibeszéltem magam, a Jóistennek kimondtam magam. És olyan érdekes volt, mert mindig utána vártam csendbe, hogy az Isten válaszol. Velem kapcsolatba kerül, és ezekre a kérdésekre, amik az én fejemben vannak, erre megkapom a választ. És mindig kaptam választ rá. Tehát érdekes módon nem mindig biztos, hogy azonnal ott, de legtöbbször kinyitottam egy könyvet, olvastam egy fejezetet, és abban a fejezetben végig olvastam, láttam semmi választ. Úgy igazából kutattam, vártam az Istennek a válaszát arra bizonyos kérdésre, ami az én fejemben volt. És egyszer csak egy mondatba, ott benne abban az egész nagy fejezetben, egyből, már akartam átsiklani rajta, és akkor egyből valaki mondta, hogy nézd meg, itt van. Tehát itt van, amit te keresel. Ez a válasz arra, ami a te fejedben van. Úgyhogy rengeteg ilyen tapasztalatom van, hogy a Jóisten így válaszolt a kérdésekre, és akkor kialakult a Jóistennel egy ilyen kommunikációs kapcsolat, ami mindennél értékesebb lett aztán számomra. Úgyhogy megoldódott nekem az, hogy most azonnal kell beszélgetni. Igen, tehát az én lelki szükségletem be volt töltve avval, hogy én a Jóistenhez mentem beszélgetni. De viszont addig, amíg én nem beszélgettem másokkal, addig nem telítődött nekem ez a szükségletem, lelki szükségletem. Tehát nagyon érdekes volt, mert utána kerestem olyan személyeket, akiknek ugyanez volt a hiányuk. És akkor, mivel én már a Jóistenhez kapcsolódtam,
tudtam, és tudtam, hogy ez hogy működik, akkor beszélgetve, elmondva másoknak ezeket a tapasztalatokat, és tanítva másokat ugyanerre, feltelt a lelki szükségletem. Meggondolom, hogy a Jóistentől kérted, hogy ő hozza az útadba Így azokat a van, így személyeket, van, mert több barátnőd is akadt, akinek így van, hasonló helyzetből kellett őket is kimenteni, úgymond, a így Jóisten van, meg és felhasznált. bátorítani. Igen, és láttam a kapcsolatotok folyamán, hogy te is épültél. Tehát, és én is tapasztaltam többször, hogy amikor leülsz valakivel, és beszélgetsz, sok dolog, amit kimondasz a szád, akkor esik le neked is, Így van, hogy ez igazából akkor hogy is, koppan. igen, hogy is működik, és akkor világosodik meg, hogy hú, ezt eddig nem is gondoltam így, és nem is láttam, hogy milyen összefüggésben vannak meg Igen, hajlamosak vagyunk másnak a helyzetét jobban látni, mint a sajátunkat. így van, így van. És ezért is jók. Tehát, hogyha ilyen barátságokat alakítunk ki, hogy segítsünk, akkor az ember nem azt nézi, hogy hú, mennyi problémája van, és azon rákcsálunk, úgymond, meg csámcsogunk, hanem a Jóisten nyilván kinyilvánította neked, hogy neked arra van szükséged, hogy telítődjél, hogyha segítesz az ilyen embereken. Így működik. Tehát az élet törvénye így működik, hogy én veszek ahhoz, hogy adjak, és amikor adok, akkor telek én fel. És ezért kéne megértsük azt, hogy ha Jóisten, amikor munkára hív minket, tehát, hogy dolgozzunk érte, akkor nem neki van szüksége arra, hogy mi érte tegyünk valamit. Az önző ember hajlamos ezt a felhívást is így kezelni. Mert szerintem rossz az istenképünk, tehát mindenki saját magából indul ki, és ezért nézzük ezt így, hogy a Jóisten is, hát neki van szüksége, hogy ugye van az is, hogy hálát adjunk neki, meg az ember azt hiszi, hogy hát ha nem adok hálát neki, akkor haragudni fog rám, és problémákba ütközök, vagy hogy megdicsőíteni. Hát miért kell dicsőíteni? Biztos egy önző Hát ember. megdicsőíteni a Jóistent azt jelenti, hogy megismerni. És hálát adni azért kell, tehát azért szükséges, mert nekem van szükségem arra, hogy hálás szívem legyen, hogy nekem jól menjen. Tehát ha megértettük azt, hogy az önzetlen szeretet az az üzemanyag, amivel a mi lelkünk működik, akkor szükségünk van erre az üzemanyagra, de ezt az üzemanyagot nem csak, tehát nem úgy kapjuk, hogy magunkhoz vesszük a Jóistentől, hanem az üzemanyag akkor lesz a miénk, akkor épül belénk, hogy nekünk a mi életünkön segítsen, amikor én továbbadom. Tehát az önzetlen szeretetet azt mindig tovább kell adjam. Az Istentől veszem, és adom tovább. Tehát ez egy ilyen körforgás kellene legyen. Meg a hála az igazából azért is kell nekünk, hogy hálásak legyünk, mert ezzel letisztázzuk azt, hogy a jó Istentől függünk. Hogy nem, tehát, hogy ami történik az életünkbe, azt ő valósította meg, és miatta örvendünk, aminek örvendünk, és azért vagyunk hálásak. Tehát elismerjük, hogy az Isten fölöttünk van, és ő vezérli az életünket. Van. Tehát beszéltünk a függőségekről. Igen. És itt azt szeretném említeni, hogy addig, amíg nekem a férjem az a személy, akitől én maximálisan függök, addig csak arra tudok összpontosítani, hogy neki feleljek meg, mindent azért fogok tenni, hogy megfeleljek neki, de azért, hogy ő úgy bánjon velem, ahogy én szeretném. Vagyis érdekből teszünk mindent. Az önző természet, tehát mindannyian így születünk önző természetbe. És ha alaposabban megvizsgáljuk, hogy mit miért teszünk,
akkor rájövünk, hogy hátsó gondolat van, minden jó szándék, jó tett mögött. Azért teszem, azért vagyok jó valakihez, család legközelebbi tagjaihoz, hogy ő is szépen bánjon velem, ő is viszonozza azt az érzést, azt a jóságot, amit adok. Úgyhogy itt vannak a problémák, hogy nem vesszük észre, mi vakok vagyunk a kapcsolatainkban, és vakok vagyunk, és a csalódás innen jön, hogy én megteszek mindent, én időmet, energiámat, mindent befektetek ebbe a házasságba, és nem kapok vissza semmit. Tehát, hogy innen jönnek a problémák és a konfliktusok. És a csalódások, tehát a szenvedés, az mindig innen jön. Ha a férjem nekem úgymond az adás oldalon lenne, hogy én csak adok, nem kapni akarok tőle, mert a vevés oldal az Istené, az a bemenetem, az az Istené kellene legyen ahhoz, hogy én jól működjek. Ha a férjem csak a kimenetelnél van, vagyis az adok oldalon, akkor én bármi jót nyújthatok neki, adhatok, de nem számítom azt fel, nem gondolkozok azon, hogy ezt tettem, azt tettem, ezt csináltam érte, azt csináltam érte, és nincs elvárás. Tehát érdek van, de nincs elvárás. Tehát tehát a maximális érdeklődés kell legyen, de 100% szabadságot kell tudjak nyújtani a családtagjaimnak. Tehát ez az az igazi szeretet, amivel az Isten rendelkezik. Vagyis ő maximálisan törődik velünk, de 100%-osan szabadon enged, hogy mi úgy válasszunk, ahogy nekünk tetszik. Tehát nincs predesztináció. Nincsen predesztináció. Tehát mi választunk, viszont addig, amíg nem vagyunk teljesen szabadok a bemenetelnél, úgymond addig mégis megkötözött vagyok. Nem vagyok szabad. A választásaim se szabadok. Tehát ezt kell megérteni, tehát, hogy igazából a szabadságot a Jóistennél kapom. Tehát amikor vele lépek kapcsolatba közelről, végül is megértem azt, hogy az Istenre van a legnagyobb szükségem. Tehát hozzájövök, megalázkodok, és új lehetőséget nyerek, új életet, ha lehetne ezt így fejezni a keresztnél. Egy új kezdetet kapok, amikor van olyan értelemben választási lehetőségem, hogy ha akarok, elvárok, és ha nem akarok, nem várok el a másiktól. Akkor a választás egyedül a kereszt után van. Addig nincs választás. A szabad választás. Ami azt jelenti, hogy addig függőségbe élek, így születünk, hogy valakitől mindig függünk. És a gyerek legelőször is az édesanyától, utána a házastársi kapcsolat, utána a gyerekeim. Tehát, hogy mindig függünk valakitől. Nincs olyan pillanat az életünkben, amikor függetlenek vagyunk. Tehát mindig függőségbe élünk valakivel. Most csak az a lényeg, hogy kicserélődjön ez a függőség, ami a legfontosabb számomra, az az én bemenetelem, vagyis a bemenet az én lelkembe, és ha itt kicserélődik, és az Isten kerül a legfontosabb helyre, hogy mondjam úgy, a prioritásaimmal vannak a gondok. Ha az Isten kerül oda, ahol az ő helye van, akkor az Istentől tudok venni minden jót, mert ott minden jó a Jóistennél, az ő jelleme az tökéletes. És ha én onnan táplálkozok, ha én onnan veszek, akkor minden, amit adok a többieknek, az jó lesz. Tehát
mert nem fogok elvárni tőlük. Tehát a legjobbat nyújtom elvárások nélkül. Tehát talán így tudnám kifejezni. Igen, ez nagyon érdekes, hogy valakinek nyújtsál valamit elvárás nélkül. Tehát, hogyha tegyük gyakorlatiassá ezt az egészet, tehát elhívsz valakit magadhoz ebédre, Igen. ha a Jóistentől veszed, vagy ő úgymond ihlet, vagy adja a gondolatot, hogy hívd el, akkor neked nem lesz az az elvárásod, hogy vissza kéne hívjon. Hát itt rendbe kell tenni a gondolatokat, tehát vannak bizonyos alapok, amiket tisztázni kell. Melyek azok az alapok? Tehát kié vagyok én, kinek szolgálok, Jó. kinek az életét élem, kinek az életébe vagyok, mert ha újjászülettem, akkor ugyebár Nem a te élek életed. többé nem én, hanem él bennem a Krisztus. És gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy minden, amit teszek, azt érte teszem. Tehát én már kikerülök a fókuszból, és érte teszem, amit teszek. Tehát ha vendéget hívok, akkor nem azért hívom el, mert tartozom. Ők is meghívtak, muszáj viszonozzam, tehát, hogy elvárják az emberek Meg ez a tőlem. nyomás, hogy tudod, hogy tartozol. Igen, meg az, hogy most nem készültem, most mi lesz, most muszáj lenne elhívjam, de nem vagyok készülve. Tehát ezek úgy elmaradnak mind, mert természetes lesz az, hogy vendéget elhívom azért, mert ha Jóistentől veszek, úgymond, akkor az a szeretet van bennem, és az nem tud valakit csak ott hagyni, vagy még akkor se, ha nem vagyok felkészülve rá. Amin van, azt osztom meg, nem gond. Tehát már nem lesz probléma. Igen, de ehhez kell, hogy nem a te életedet éled. Nem és az én életemet élem, nem az én fizetésemből vásárolok, tehát nem az én pénzem, tehát hogy ezek a gondolatok, ezek úgy le kell tisztázódjanak bennem, nem az én lakásom, az a megkötözöttség, az a feszültség, ami azelőtt része volt az életemnek, hogy például nincs minden rendben, pénteken nem volt időm a port letörölni, a szőnyegen a rojtok nincsenek kifésülve. Ez az én feladatom volt. Fésűvel minden pénteken végig kellett fésüljem. Nem jöhet be hozzánk vendég, csak ha minden tökéletesen a helyén volt. Na, ezektől felszabadul az ember. Már nem az lesz a lényeg, a külső, tehát, hogy nézünk ki a világ szemébe, hanem a lényeg az lesz, hogy én szeretettel a másik felé fordulok, és minden átterelődik a lelki sikra. Hát, ha őszinték vagyunk magunkkal, akkor az, hogy minden úgy álljon, ahogy van, az azért van, mert mit mond a másik, ha bejön hozzám. Persze, az elvárások. Ha kicserélődik ez a fókusz, ezek az alapkövek, amiket az előbb felsoroltál, akkor ez azért tűnik el, mert tudod, hogy hát nem én élek, a Jóisten látta, hogy én megpróbáltam megtenni a tőlem telhetőt pénteken, de ez most épp elmaradt a listáról, de hogy engem nem idegesít, mert akkor én, ha élek többé nem én, hanem él bennem a Krisztus, akkor azt mondod, hogy Uram, erre most nagyobb fontosság, tehát ez most fontosabb, hogy én elhívjam, mint az, hogy azért valakit ne hívjak el, mert nincs rendben a ház. Igen, mert a fókusz átkerült, tehát addig magamon volt, hogy nem hívhatom el, mert nem vagyok rendbe. A fókusz átkerül, és azt mondom, ezt az embert, ha indítást éreztem, el kell hívjam, mert ennek az embernek szüksége van az én barátságomra, szüksége van, hogy elbeszélgessek vele. Tehát nem a fizikaira kerül a hangsúly, hanem a lelki dolgokra. Tehát nem az a lényeg,
hogy fog kinézni, vagy mi lesz az ebéd, hanem az, hogy milyen jó lesz elbeszélgetni, vagy lehet, hogy én nem tudom, a Jóisten jobban tudja, hogy ennek a személynek most pont rám van szüksége. Pont én kell ott legyek az Isten eszközeként. Már nem lesz lényeges, hogy mivel vagyok öltözve, mit húzok a lábomra, ki van-e teljesen vixolva a házam maximálisan, vagy nem. Tehát én dolgozok, és egyfolytában dolgozok a Jóistenért. A fizikai munkát is érte végzem. Tehát, de ő lehet, hogy megpróbál, lehet, hogy hoz egy olyan helyzetet az életembe, hogy én észrevegyem, hogy most kelljen válasszak a lelki vagy a fizikai között. Hogyha olyan helyzetbe tesz, ő hozza a helyzeteket, ő tanít engem, hogy most mindig megtanuljam meglépni a lelki síkot, nem a fizikait. Tehát akkor a lelki az fontosabb, mint a fizikai. Így van. Sok ilyen tapasztalatod volt. Így van. Emlékszem az egyikre, mikor vendégeket vártunk külföldről, és betoppant egy idős bácsi. És emlékszem, hogy nagy sebbel, lobbal tevékenykedtél. Én már férnél voltam, de emlékszem, hogy milyen boldogan mesélted el aztán a tapasztalatot. Történetet, igen. Hogy abban a pillanatban, amikor bekopogtatott hozzád ez az illető, akkor neked egyből jött a gondolat, hogy most tegyek félre mindent, ugye a főzésnek a kellős közepébe voltál, vagy utasítsd el. Ezt egy kicsit még kibontanám, mert a háziasszonyoknak csak azért, hogy fel tudják mérni a súlyosságát a helyzetnek. Mert hát azt mondtuk, hogy gyakorlatilag így van, legyünk. a te szobádba akkor reggel messzeltünk. Tehát az összes butor itt a nappali kellős közepében volt. Befejeződött a messzelés, nem volt még befejezve, kellett száradjon ahhoz, hogy vissza tudjak pakolni a szobába. Egyedül voltam itthon. Tehát tudtam, hogy haza kell várjam a gyermekeket, hogy a butorokat vissza tudjam, a szekrényt vissza tudjam cipelni, a többit azt vissza tudom rendezni egyedül is, de a butorok a nappali kellős közepében voltak, a szőnyeg feltekerve, a rezsón főtt minden égő el volt használva, 4-5 féle étel egyszerre készült, és én maximálisan a munka kellős közepébe, amikor valaki kopogtat. És itt kinn a világ végén, ahol most lakunk, ide nem sétáltak be emberek. Tehát ide kocsi nélkül nem szokott feljönni senki. Tehát kinn vagyunk az erdőbe, a legközelebbi szomszéd 4 kilométerre lakik, a falu 6 kilométerre van, tehát ide nem vetődik csak úgy be valaki hozzánk. És meglepődtem, hallottam a kopogtatást, és oda mentem az ajtóhoz, kinyitom az ajtót, és egy idős bácsi, egy 70-valahány éves bácsi áll az ajtóba. És mondom, tessék, kit tetszik keresni? És hogy őszinte legyek, azt mondja a bácsi, ide küldtek a faluból, én egy hívő asszonyt keresek. Nagyon meglepett a helyzet, de azonnal realizáltam, hogy ez magától nem jöhetett ide. Tehát ez az ember Istentől van küldve. Ez csak úgy nem toppan be ide. Ide, out of nowhere, ahogy mondja az amerikai. És tessék bejönni, mondom, én lennék ilyen fiatal. Azt mondja, egy végignézett rajtam, ő számított egy vele egykorúra, gondolom. Aki az élettapasztalat. Akit érdekel a vallás, mert rengeteg kérdése volt. És abban a pillanatban nekem el kellett végignéztem a házon, végignéztem az órán, hogy ne vegye észre, és eldöntöttem, szóval el kellett döntsem, hogy most mit csinálok. Tudtam, hogy percre ki volt számítva az, hogy meglegyek, mire a vendégek megérkeznek, és 4 családról volt szó. Tehát nem úgy,
nem volt mindegy, hogy kész lesz ez a szoba, vagy nem. Tehát volt még más szoba, de ez is kellett. A Igen. negyedik Szükség volt rá. házas párnak, ott ide kellett lefektetni abba a szobába, ahol meszeltük. És na, mondom, ez nem fog összejönni, de hit által kellett a döntést meghozni. És azt mondtam, Istenem, ezt az embert te küldted. Én nem mondok nemet. Hogy mi lesz, tovább nem tudom. Gondolom, hogy te tudsz adni olyan energiát belém, olyan turbóba tudok kapcsolni, vagy ilyen csodákra vártam én. Mondom, az te dolgod. Te tudod, hogy kell jöjjenek a vendégeim, te mindent tudsz, te mindent irányítasz, és nem számít. Bementem a konyhába, lekapcsoltam mind az 5 égő alatt a gázat, és az ételek alatt félkészen ott minden, és leültünk, csináltam annyi helyet itt a nappaliba, hogy le tudjunk ülni. Ő szegény kérte a bocsánatot, hogy hát nem jókor jöttem, mondtam, semmi gond, tessék leülni. És akkor kérdés a kérdés után, és kérdés a kérdés után én megpróbáltam megválaszolni. Tehát úgy elrepült az idő, hogy 1,5 óra úgy eltelt, hogy észre sem vettem, mert annyi kérdése volt a bácsinak. És beszélgettem vele, és beszélgettem, és mondtam az igazságot, és a Jóisten szeretetéről, és beszélgettünk, hogy 1,5 óra elrepült. Akkor egyszer csak a bácsi szépen illedelmesen felállt, nagyon szépen köszönöm, azt mondja, most már talán tisztább minden a fejembe, és megköszönte, és evel elment. Gyalog. Kérdeztem, hogy jött, azt mondta, gyalog, a faluból. 6 kilométer. És ahogy a bácsit kikísértem, és visszajöttem, szólt a telefon. És felvettem a telefont, és a vendégek hívnak. És azt mondták, hogy 3 órás késésben vannak. Úgyhogy 3 órával később fognak megérkezni, mint ahogy beszéltük. És mikor letettem a telefont, akkor hát elképzelheted, hogy milyen érzések töltöttek el, hogy a Jóistennek a kezébe vagyunk, ő percre kiszámítsa a mi életünket, nekünk csak bízni kell benne, hogy ő tudja, mit csinál. Ha vendéget küldött, akkor tudja, hogy arra lesz idő. Ez csak az én hitem van megpróbálva, az én döntéseim, hogy felmerem vállalni hitáltal ezt a beszélgetést, vagy azt mondom a bácsinak, hogy hát most nem alkalmas. Na jó, ha már errefele terelődött a beszélgetés, akkor hadd beszéljünk azokról a helyzetekről, amikor az ilyen indítatásoknak nem engedünk, vagyis, hogy én fölülírom, és nem lépek hitáltal. Tehát kudarc, tehát először is meglépem ellene, azt mondom, hogy nem, én ezt most nem tudom, és megyek az én saját utamon, és utólag jövök rá, hogy nem jó, amit tettem, és akkor jön ez a lelkiismeret furdalás, meg érzed azt, hogy kudarc, tehát teljesen elveszíted az irányt, úgymond. Hogy lehet ezeket megélni? Ez is egy olyan pont, ami lesüllyeszt, tehát mélyre tudsz ezzel is menni, hetekig, napokig eszed magad, hogy de miért, de hogy, de hát már olyan régóta tapasztalod, hogy egyáltalán már kéne tudjad, és mégse tudod. Mit kezdünk ezekkel?